Látok ott nálad egy szerkezetet, rajtad pedig Móni látok egy másikat. Igen, mesélnétek nekem erről, hogy ez? Igen, ez az eszköz, ami annak idején innovációs Nobel-díjat kapott, tehát ez egy elég nem csak egy egyszerű kütyű. Ez nem a temus. Nem. Okay. Ez egy professzionális HRV mérőeszköz, ez egy finn eszköz, a finnek nagyon, nagyon profik ebben, sok mindenben amúgy, és ez gyakorlatilag abban unikális, hogy ellentétben az ilyen okos órákkal, meg gyűrűkkel, amik a végtagon vannak, ez nem csak becsül, hanem méri is a HRV-t, meg 70 másik paramétert, és itt, ahogy a Mónin is van, így gyakorlatilag mellkason kell hordani, ilyen eltudatappantsokkal. És hova van csatlakoztatva a másik végén? Itt lent a szív alatt van, ez a kulcsonnál föntes, és igazából azt csinálja, ilyen EKG tappancsal van rögzítve, mint az EKG holterben, és azért nagyon jó, mert 0-24 órában több napon keresztül hordva egy nagyon jó betekintést ad, hogy milyen az életmódunk, az életvitelünk. Nem csak az éjszakánk, nappalunk. A HRV-t, a pulzus varianciát, az a fő, mellette a gyorsulás mérő van benne, tehát mozgásérzékelő, hogy mennyit mozgunk, hogyan megyünk, meg 70 paraméterrel dolgozik összességében, és egy nagyon jó kimutatást ad arról, hogy a napjainkban a stressz hogyan hat ránk, tehát személyre szabottan rám hogyan hat a stressz, vagy ugye Móni hogyan alszik, milyen minőségben, ezt mutatja meg, és ugye van hozzá egy napló, ami be lehet írni egy applikációba, és egymás alatt van utána a mért adat, meg a megélt életünk, és a kettőből együtt már nagyon jól lehet megtudni, hogy mikor mi történik velünk, és akkor abból mi következik, hogy mit érdemes máshogy csinálni.